Totalcar erőmérő következő autója, ez a piros Citroen itt mellettem. Amikor kiválasztjuk a jelentkezettek autóit a következő mérésre, mindig szoktam nézegetni az utcán, hogy mennyi ilyen autó jár. Nos, a Citroen BX-ből, mert ez egy BX modell, az elmúlt 2 hétben nem láttam egyetlen egyet se, pedig direkt néztem Budapest utcán. Elfogytak ezek az autók, tönkrementek, nem tudták karbantartani, stb. Fiatalabb olvasóink lehet, hogy már nem is annyira ismerik még a megjelenés korából, mert 82-ben jelent meg. 82 az az év, amikor például a Volkswagen bemutatta a Golf 2-est, és akkor már megjelent ez a Citroen GS modellt leváltó BX, ami ugyancsak hidropneumatikus futóművel készült, mint nagyobb testvérei, de egy teljesen új koncepció volt, új motorokat kapott, nagyon nagy hangsúlyt fektettek a műszaki tervezésre is és a dizájnra is. Bertone Studio készítette a terveit, állítólag ez volt az első számítógéppel tervezett Citroen, de ami ennél még fontosabb, hogy nagyon fontos volt a tervezés során, hogy az autó könnyű legyen. Ezért ez például 906 kg, ami nagyon kevésnek számít egy ekkora utasterű, viszonylag nagy autónál. A motorja ennek a konkrét példánynak, ez 1990-ben készült, a PSA-tól származó TU blokk, ami nagyon sok autóban szerepelt, egy elég megbízható, kedvelt blokk, viszont ez még karburátoros. Karburátoros, 72 lóerős. Ez a 72 lóerővel, a 906 kg-val ilyen 13-as gyorsulást tudott az autó, és megnézzük most itt az erőmérőben, hogy ebből a 72 lóerőből ennyi idő után mennyi maradt meg. Nagyon megörültem, amikor megláttam a jelentkezési listában ezt az autót, mert 1985-ben voltam kint Szicíliában, még gyerekként, és az ottani családnak, ahol voltam, ilyen csereidő, ilyen autójuk volt. És akkor emlékszem rá, Olaszországban nagyon sok volt ebből az autóból, de később Angliában is láttam, hogy ott is nagyon sok van, és ez egy nagyon kedvelt modell volt Nyugat-Európában, Benelux államokban és stb. Nálunk valahogy kevés van, és nehezen tudja elérni ezt a kult státuszt, viszont ez a AS rendszámú, régen Magyarországon lévő, egyrészt nagyon jó állapotban van, másrészt meg látszik, hogy vigyázol rá. Te hogy találtál rá? Nem kifejezetten kerestem ezt az autót. Egy 2017 őszén jártam egy Citroen szervizes barátom műhelyébe, akkoriban még egy ugyanilyen motoros 205-ös Peugeot volt, úgyhogy ez egyébként hozzásegített a döntéshez. Láttam meg a műhely udvarán ezt a kocsit, és ott a szerelő barátommal körbenéztük, hogy egyébként egy tök jó állapotú, korróziómentes autó, és ezzel el is váltunk, és másnap hazafele tartottam, soha nem felejtem el a pesti rakparton, felhívott ez a szerelő barátom, hogy egyébként eladó az autó, másnap tudtam elmenni megnézni. Én rozsdát kerestem rajta elsősorban, hogy van-e, mert azzal nem szeretek foglalkozni, és szerencsére nem volt úgy, hogy meg is egyeztünk, és elhoztam ezt az autót. Körülbelül 8 hónapig használtam aktívan, az alatt egy-két dolog rendbe lett rajta téve. Ki lett cserélve a 2 első rugógömb, a teljes fékrendszer ki lett cserélve, a teljes első felfüggesztésben az összes szilent meg lett csinálva, és körülbelül ennyi problémám volt vele. Majd a 2018-as AMTS előtt kapott egy vékony polír, de egyébként teljesen gyári fényezésű az autó. A 8 hónap után arra jutottam, hogy kár lenne ezt a mindennapokban használni, és megúszta sérülések nélkül, úgyhogy bekerült a gyűjteményembe. És jelenleg 5 Citroen között áll egy raktárban, és csak találkozókra viszem el. Aha, tehát ilyen hobbi autó. Igen. Említettél egy találkozót, hogy valami eseményt? Igen, most pénteken, július 19-én, 20-án és 21-én lesz Lafayette Vidámban, Franciaországban a nemzetközi 100 éves Citroen találkozó. Sajnos nem ezzel a példánnyal megyek ki, de többen is kimegyünk Magyarországról a Citroen Automobil Club Hungary szervezésében és támogatásával, illetve az importer támogatásával is. Mit vársz a méréstől? Én úgy gondolom, hogy a 70-nek meg kell benne lennie. Jelzetre az ugyanilyen motoros 206-osomhoz képest jobban is megy, úgyhogy bízom benne. Mennyi kilométer van most benne? Most 100.800 környékén, egyébként 90.212-vel vettem az első tulajdonosától. Na, én azt mondom, hogy meg lesz 70 lóerő. Én is oda tippelem, de 65 fölött már boldog leszek vele.
Én beismerem, csalódott vagyok. Én nagyon vártam, hogy a 72 lóerőből legalább 70 meg lesz, annak ellenére, hogy tudom, hogy a karburátoros autó, főleg az ilyen youngtimer, ritkán használt karburátoros autók mindig problémásak ilyen szempontból, a sajátom is ilyen. Sokat áll, keveset használja az ember, akkor a teljesítménye általában megsínli, ami nem csak a karburátor, de főleg a karburátor miatt van. Most 67 lóerő lett, és 100 Nm, kicsit elmaradt az 5 lóerővel, ez pedig 10 Nm-rel a gyári adattól, viszont nagyon szép görbéket rajzolt, jól látszik, hogy itt 3200-3500-nál van a nyomatékának maximuma, ott a legdinamikusabb és egy nagyon szépen emelkedő teljesítménygörbét rajzolt. Én azt mondtam az elején, hogy 65 fölött boldog leszek, boldog is vagyok. Ez egy 29 éves karburátoros autó. Egy hete még az eldugult alapjárati fúvókával küzdöttünk. Azt mondjuk még hozzá kell tegyem, hogy át van szakadva az előgyújtás állítónak a vákuumdobja. Ez még esetleg befolyásolhatja az eredményt, de én teljesen elégedett vagyok vele. Végül is ez a lényeg, csak én kicsit többet reméltem valahogy, hogy bizonyítsanak a karburátoros autók. Egyébként én is örültem volna legalább 70, de... Egyébként is nagyon kedvelem ezeket a youngtimereket, úgyhogy köszönjük szépen, hogy elhoztad. Én is a lehetőséget. Köszönöm. A Totalkár erőmérő jövő hét pénteki adásában ez a Golf szerepel, Golf 4-es, de nem TDI, nem 1.6-os, hanem különleges V5-ös motorral. Ez rokona a VR6-osnak, de csak 5 hengeres, még inkább különleges. Kíváncsiak vagyunk rá, hogy a gyári 170 lóerőt tudja itt a mérőpadon. Ha ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még ezen kívül is nagyon sok érdekes autó jön.